Kezdetet nem tudja senki. Mindig jöhet egy pillanat, mikor a mélyből felszakad egy hang, és nincs út visszamenni. Nincs út tagadni, nincsen várni. A lehetetlen megpróbálni lehet, mert nincs lehetetlen, s a végesre a végtelenben kigyúl egy újabb felelet, s mindig jöhet egy pillanat, mikor a félés átszakad, és harangozni kezdenek, kik minden imát elfeledtek a hosszú éjszakák alatt. Először csak a lyukas zászlók meneteltek, világba kiáltva, fénylő homlokok fölött, sajgó hiányát a történelemnek. Dacolva, keleti széllel úgy lobogtak, ahogyan eretnek mágiák föllobognak, ahogyan villámos viharok eleretnek. Először csak a lyukas zászlók meneteltek, alattuk egy nemzet vitte sorsát, kitárva mellét a vadsortüzeknek, kik álmodtak, akkor megálmodták, mit lelkébe rejtette csöpnyi ország helyét a régi megtipor címereknek. Először csak a lyukas zászlók meneteltek, s mi csak figyeltük, remélve riadtan, ahogy a szikra ízik, lángba pattan. Akkor a mi szívünket is ott taposták, ahol lánctalpok alatt Magyarország mártírrá lett a viadalban. Sötét híre sem törte meg. Itt nem számít a rang, hiába jön majd ezer tank. 500 éve mindenkiért gondol a harang. Tiszta voltál, büszke vad, nem adtad egy könnyen magad. Rólad beszélni sem szabad. Tiszta voltál, büszke vad, nem adtad egy könnyen magad. Beszélni sem szabad. Egy bomba robbant a szívembe, tüntetés lesz, testvérek tüntetünk, forró szívvel és mit se várva, egy eszmé indul el velünk. Az idő ősködésből pattant, és telt vele a csillogó este, ezrek és ezrek az utcákon, nem lehet ráismerni Pestre. Az égen 100 csillag hunyorgott, lenézett egy-két vörös fényre, csattant, kiáltott a jelszó, a rabságnak már legyen vége. Egy autó oldalán fityegtem, és alig hittem a szememnek. Rendőr sehol, s házak tövéből asszonyok, lányok integetnek. Ruszkik haza, dőren az orkán, Sztálint ledöntjük. Dübörögtek, ömlött a nép, torok kiáltott, jelszavon fel mennydörögtek. Százfejű szörnyek meséjű váltak, provokátort meg kikacagták. A szobor előtt a nagy téren rég világuk megtagadták, kemény csapás volt mindazokra, akik előtt tapsoltak egykor. Álltak és néztek várakozva, ezer és ezer, százezer sor. Diadal szállt végig a téren, s mit tűzvész orkán ült le a tájra, a magasságban zúgni kezdett, heggesztő pisztoly kékes lángja. Motorok zúgtak, erőlködtek, megingott végre a gyalázat. Ledöntöttük Sztálin szobrát, verték, döngették a vázat. Rádióhoz, stúdióba, veszengerő, a gaz áruló, a forró éjszakában indult, véres útjára 100 golyó. Én is rohantam, és jött Csepel, katonák, lányok, asszonyok, rendőrök, munkások, ezre, ezre, igaz és bátor magyarok.
És sztrájk is indult. Árva népünk kezébe vette végre sorsát. Másnap már vérben fürdött minden, de feltámadott Magyarország. Aranyvetőkkel vérrel érve új nagy fejezetet nyitottunk, országvilág történetébe szabadságunkat marokra fogtuk. Új esz már ragyog fenn az égen, dátum született a világon, mely tűzbe hoz ma minden szívet, szabad október 23. Agyon bizony zelden virít, sekély sírodat őrzik, nehogy ledöntsd a pokolnak kapuit. Ha elérhetetlen szent a cél, az elbukás és ünnepély, néhány nap és kiderül, hogy az ember mennyit ér. Tiszta voltál, büszke vagy, nem adtad egy könnyen magad, rólad beszélni sem szabad. Voltál, büszke vagy, nem adtad egy könnyen magad, rólad tanulni sem szabad. Jön a föld, a falak dőlnek, kék hasnákkal zeng az ég, s barlangjából a dohos kőnek az ember újra fényre lép. Fonnyadt testünket záporozza, sápadt arcunkra hull a nap, szédülten szinte tántorogva, szabadság szívjuk sugarad. Sötétből tárul ki a szívünk, nyíló virág a föld felett, a szolgaságból fényderítünk, fegyver nélkül is győztesek. Hitetlen korban, hitvarázsban élt, a pesti srác az égő pesti utcán, nem koszorúért osztotta a vért, a lánctalpasok szántásába bukván. A vakmerésség ő hős varázsa vitte a Korvin közben a harcokat is, s a szénatéren, sziklaszirált hitben kapaszkodtak, s a szó nem volt hamis. Mustármag voltak mind a pesti srácok, egy elfeledett nemzedék kiáltott, hol hörgést görgettek az éjszakák. De hiányok lévén új időknek a diadalmas vereségből töltek szézúzni a kor vörös csillagát. Ezt hallod éjszaka is, ezt hallod egész nap, zúgnak, tübörögnek a tankok, előre szegzett ágyukkal. Két oldalt szegzett géppuskákkal. Vonulnak, vonulnak, megsüketítnek bennünket. Kirázzák agyunkat. De ez a szakadatlan, szörnyű zúgás nem rémi. Legfeljebb felbőszít vagy untat. Véres a homlokod, felkarat felkötve, tűzakádó tankok zúgnak dibörögve. Zúgnak dibörögve, gázolunk a vérben, lyukaszászlónk lobog, októberi szélben, gázolunk a vérben. Diákok, katonák, munkások, polgárok, magyarok, testvérek, ugyan mire vártok? Fegyverben mindki él, győz a forradalom, lelket felemelő, szent szabad hatalom, győz a forradalom. Ha nem győz, jó anyánk haza sose vár, fiát és lányát is csak holtan találja. Túlerő tört ránk a rozsarnok hatalma, győztes harcok után november hajnalra rozsarnok hatalma. Szénatér, Korvin köz, véres harci terek, könnyen megáztatott szent utca szegeletek. Amerre csak jártok, dicsőpesti srácok, áldjon meg az Isten, ha még meg nem áldott, dicsőpesti srácok. Anyának, apának, minden jó barátnak, indünk egy utolsót, s neki a határnak. Vérző magyar hazán talán sosem vérad, Závony felé mutat egy halovány csillag, talán sosem vérad. Kik itthon maradnak, majd azok bűnhődnek, pufajkás gyilkosok mindenkire lőnek. Bűnös vagy ártatlan? Hely kis Magyarország, sír, zokog a lelkünk, hogyha gondolunk rád. Hely kis Magyarország! Budai hegyekből hideg szelek fújnak, felkelő bajtársaim, induljunk az útnak. Ám előbb esküdjünk, esküdjünk az égre, hogy majd visszatérünk valamikor végleg. Esküdjünk az égre!
oly távol messze van hazám. Csak még egyszer, ha láthatnám az égbolt, a felhő, a vén hold, a szellő, mind róla mond besét csupán. Öt fényes májusok, muskátlis ablakok, hozzátok száll minden álmom. Ahol elestek ők, a földet se feled. Bárhol hultak el hazánk hű férfiai, az a föld szent ügy hős helye lett. S tiszta ügyért, így nem te miattad, érted is hultak el ők, terül az bárhol a föld, rejtelmesen egy terület. Úgy az övék, hogy már a tied, ne feledd hát a teret, hol bár lebírhad, legutolsó hátvédeled ölt. Míg nem feleded, nem nyugosznak ők, nem letipor sereget, emésztel ott, vagy akárhol, a sírhan, új hont ér el a föld. Az udvaron áll az élő rendszobra, sötét alakját fényfüröszti át, s egy pillanatra lelkéről lemosa a szorító szürke egyenruhát. Ön árnyékából fényre lép az ember, szólna is már, s lehulna a fa. Nézd, juhászbottá szelidül a fegyver, falura indult mosolygó magyar. De csizma döng, egy durva hang kiáltoz, s ön árnyékába gyorsan visszalép, a merev egyenruhában úgy állott, mint faköpenyben, mely szorít, de véd. Parancs zsinórját mozgó, bábok gépek, ki itt a bűnös, milyen hatalom? A kézzel, melyet tegnap egy országot védett, saját testvérét vereti agyom. Pereg az ősz, őszben a levél, vérbe pereg az ősz, őszi vérbe pereg a levél. Vérben és szélben pereg az ősz, őszi vérben és szélben pereg a levél. Vérben és szélben és lángban pereg az ősz, vérben és szélben és lángban pereg a levél. Lyukas zászlók égnek, lyukas és véres a levél, a lyukat nem tudja elfújni a szél. Nyilvánosan csak a szitálóködés eső siratta őket, a szobák mélyén befogott szájjal szűkölt a fájdalom. A rádió a győzelemről papol, hogy ismét áll a néphatalom, és nem mondja, hogy a síralomházban hányan várják a vesztük. A pribékeket kitüntették. Sokan egy bőröndben nyavaszölték a múltat, az életüket, a reményt, hogy talán egyszer visszajönnek még. A nyugat részvét alább hagyott, már nem kattogtak a fotómasinák. Volt, ki az osztrák parasztól egy zsák krumplit kapott, vigye és menjen, álljon már tovább. Itthon örködött a rend, a baráti hatalom buzgón segített fenntartani, s a néma tömeg erőt abból merített, hogy török, tatár, labanc mind elment. Mert nem bírt megmaradni a földön, mert apáink vére folyt, eltűntek minden nemzet nyomorító gazok. Hát ezt is kivárjuk és hallgatjuk, a föld alól a szózatot, mert a dróttal megkötöttek, a gödörben névtelen lököttek, a lélekben és testben megnyomorítottak, súgják, mondják, kiáltják, a diadalittas ám reszkető győzőnek, bár csak a szitálóköd és eső síratta őket, hogy leöldösve, elnémítva, bebörtönözve, megkínozva, elüldözve, lehazárulózva, de mégiscsak ők győztek.